A 20. század második felében a magyar felsőoktatás fejlődését gyökeresen megváltozott politikai és társadalmi körülmények határozták meg. 1948-tól a kommunista pártállamban a felsőoktatás kérdései teljes mértékben a tervgazdálkodás igényeinek, illetve a kommunista szakemberképzés céljainak rendelődtek alá. Megszűnt az egyetemek autonómiája, a tanulási és tanítási szabadság, megjelent a kötelező marxizmus és orosz nyelvi oktatás, a hallgatók és az oktatók kiválogatásába is politikai szempontok vegyültek. Nem véletlen, hogy 1956. októberében az egyetemi életet, de általánosan véve a társadalmi élet minden megnyilvánulását gúzsba kötő politikai rendszerrel szemben éppen az egyetemekről kiindulva bontakozott ki látványos ellenállás. Itt Pécsett 1956. október 22-én szintén egy egyetemi rendezvény, a főiskolások és egyetemisták diákparlamentje jelentette a forradalom nyitányát, de a hallgatók a későbbiekben is aktív részesei maradtak a forradalmi eseményeknek, tüntetéseken felszólalóként, illetve saját nemzetőr zászlóaljat is szerveztek. A 60-as évektől néhány intézkedés, így például az oktatók kinevezésében szakmai és tudományos szempontok fokozottabb érvényesítése, a felvételi rendszer átalakítása, illetve a továbbra is meglehetősen ellenőrzött körülmények között zajló, de valamennyire már kibontakozó nemzetközi kapcsolatok jelezték az ideológiai politikai szorítás enyhülését. Ekkortól néhány kiemelt területen, így a műszaki, felsőoktatás, a klinikum, illetve a pedagógus képzés területén látványos és fontos beruházások, személyi fejlesztések történtek. Számos új felsőoktatási intézmény is létrejött. 1970-ben például Pécsett 6 különböző intézmény, illetve kihelyezett tagozat működött. A 70-es években néhány képzési, illetve tudományi ágban tartalmi reformok is elkezdődtek. Ezek azonban már csak a rendszerváltozás után bontakozhattak ki igazán. 1993-ban a felsőoktatási és akadémiai szféra visszanyerte az önállóságát, ekkortól kezdve vált lehetővé az, hogy az intézmények saját szakmai és tudományos sztenderdjeiknek megfelelően határozzák meg a képzési programjaik tartalmát. Ekkortól a nemzetközi projektekbe és pályázatokba való bekapcsolódás révén hozzáférhettek a legfrissebb tudományos és technológiai eredményekhez is. A 90-es évek második felében a kormányzati felsőoktatás politika homlokterébe a finanszírozás kérdései kerültek. A sok kicsi, specializált és nem túl gazdaságosan fenntartható felsőoktatási intézmény helyett az intézményi integrációt szorgalmazta. Ennek betetőzése Pécsett 2000. január 1-én a Pécsi Tudományegyetem létrejötte volt. Ha ebbe a keretbe szeretnénk elhelyezni a pécsi felsőoktatási intézmények, karok, főiskolák, egyetemek történetének csomópontjait, akkor az ehhez a végponthoz vezető út állomásait kell szemügyre venni. Az integráció története ugyanis a szétszabdalás történetével kezdődik. A Pécsi Egyetem a II. Világháború után 3 karból állt. A jogi, az orvosi, illetve a soproni evangélikus hittudományi karból. Nevesen volt sokáig már Erzsébet Tudományegyetem, 1947-től Pécsi Tudományegyetemnek nevezték. Először 1950-ben a hittudományi karokat választották le az egyetemi szervezetről, majd 1951-ben önálló orvostudományi egyetemeket szerveztek. Így az 50-es évek elején a Pécsi Tudományegyetem egyetlen karból, az állami jogtudományi karból állt. Ennek megszüntetése az időszakban többször is felmerült, a kifogásokra azonban szimbolikus és látványos választ adott 1967-ben a 600 éves magyar felsőoktatás jubileumi ünnepségei alkalmával szervezett tudományos rendezvények. Ekkor került sor az ország első nemzetközi egyetemtörténeti konferenciájának megrendezésére is. A jogi kar azonban nem maradt sokáig egyedül. 1965-től a városban működött a Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetem kihelyezett tagozata, amelynek tanszék struktúrája 1975-re lehetővé tette, hogy önálló közgazdaságtudományi kar szerveződjön. Ezt követően pedig az egyetemi képzések mellett a posztgraduális, illetve doktori képzések is megindultak. A 2 kar mellé 1982-ben csatlakozott a harmadik, a tanárképzőkar. A II. Világháború alatt megszüntetett bölcsészkar visszaállítása az egyetemi és a városi vezetésnek is szívügye volt, 1948-ban azonban ehelyett egy pedagógiai főiskolát szerveztek, ahol általános iskolai tanárok képzése zajlott. A 70-es évek folyamán számos szervezeti, illetve személyi változás tette lehetővé azt, hogy a főiskola egyetemi karként csatlakozzon az ekkor már Janus Pannonius Tudományegyetem nevet viselő intézményhez. 1983-tól pedig számos bölcsész- és természettudományi szakon megindult az országosan egyedülálló úgynevezett egységes tanárképzési kísérlet, amely már teljesen új szellemben viszonyult az általános, illetve középiskolai tanárok képzéséhez.
1992-re ez a fejlődés szétveszítette a tanárképzőkar kereteit és céljait. Ekkor jött létre az önálló bölcsészettudományi és természettudományi kar. A bölcsészképzés a következőkben tovább differenciálódott. 1996-ban jött létre a művészeti kar, amely ekkor egyedülálló módon folytatott integrált zenei és képzőművészeti képzéseket. 1997-ben pedig önálló intézet lett a Felnőtt Oktatási és Emberi Erőforrás Fejlesztési Intézet, a FEFI, ahol humán szervező, illetve művelődési menedzser szakokon folyt rendkívül nagy hallgató létszámban az oktatás. Időközben a János Pannonius Tudományegyetem szervezete bővült és bővült 1995-ben egy műszaki karral. A Pollák Mihály Műszaki Főiskola a 70-es évektől kezdve folytatta gépipari, vegyipari, építőmérnöki, illetve környezetvédelmi mérnöki képzéseit. 1987-ben itt indult először műszaki informatikai szak. A csatlakozást követően pedig 1996-tól elindult az első egyetemi képzés építőművész szakon. 2000. január 1-én a város legmeghatározóbb két felsőoktatási intézménye, a János Pannonius Tudományegyetem, illetve a Pécsi Orvostudományi Egyetem egyesült. A POTE 1951-től működött önállóan, fejlődésének látványos csomópontját jelenti a 60-as évektől kibontakozó egyetemvárosi építkezések, 1970-ben adták át a ma is központi szerepet betöltő elméleti tömböt. A 20. század második felében a POTE a Dunántúl kiemelkedő egészségügyi centrumává vált, oktatókórházak hálózata révén nem csak az orvosképzésben, hanem az orvostovábbképzésben is kiemelkedő szerepet töltött be. 1973-ban elindult a fogorvosképzés, 1984-ben pedig az országban elsőként a külföldi hallgatók számára szervezett angol program. Az egyetem 1990-ben kétkarúvá vált, ekkor alakult meg az egészségügyi főiskolai kar, amely már az integrációt követően indította el egyetemi szintű védőnői és ápolónői képzéseit. De a történet itt nem áll meg. 2000-ben még két intézmény csatlakozott. A Szekszárdi I. és Gyula Pedagógiai Főiskola, ahol óvó és tanítóképzés zajlott, a képzési portfólió pedig az integrációt követően kommunikációs, gazdálkodástudomány, illetve ifjúságsegítő programokkal is bővült. Végül, de nem utolsó sorban, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Főiskola Zeneiskolai Tanárképző Intézetének pécsi kihelyezett tagozata is csatlakozott a művészeti karhoz. Itt már 1967-től kezdve zajlott énekes, hangszeres és szolféstanári képzés. Ha tehát a 20. század második felében a pécsi felsőoktatási intézmények történetének csomópontjait keressük, akkor ez a történet leginkább az integráció szemszögéből mesélhető el. Ez egy olyan folyamatnak az állomásait jelzi, amelyben egyfelől a meglévő egyetemek a mindenkori kormányzati szándék mentén, olykor azáltal támogatva, máskor annak ellenére erősítették meg pozícióikat, miközben a városban létrejövő más felsőoktatási intézményekben zajló oktatói, kutatói, tudományos és művészeti munka megteremtette az egyetemi színvonal elérésének az igényét és a lehetőségét. Maga az integráció persze számos áldozatot követelt, és komoly kompromisszumokat is. De a cél mindvégig közös volt, mégpedig az, hogy a csatlakozó intézmények legjobb hagyományait és sajátos arculatát is megőrizve egy széles profilú, hatékony és magas színvonalú képzést nyújtó univerzitáció jön létre.